Ja, üdvözöllek a csatornán. Ebben a rövid videóban a Train Control ablakról szeretnék beszélni, ami a Train Controller Gold angol nyelvű leírásának a 331. oldalán látható. Egy olyan ablak fog megjelenni, ami segít betekintést nyerni, hogy mi történik a vonattal, illetve egy blokkal futásidőben. És itt a 331. oldalon írja, hogy össze lehet kötni egy train window-val, és akkor egy super train window-t tudunk létrehozni, ami így néz ki, ezt meg fogjuk csinálni a gyakorlatban, és megnézzük, hogy mit tudunk ilyenkor nézegetni. Train controllerbe már fut a szimulátor, kérek egy vonat ablakot, és a Windows-ból lehet kérni egy Train Control ablakot. Az az összevonásnak a trükkje, hogy ezt is dokkolhatóvá kell tenni, illetve a vonatablakot is dokkolhatóvá kell tenni. Ő most figyelje ezt az ablakot, és ezt ide dokkolom az alsó felére, akkor itt felül vannak a vonatkezelő funkciók, illetve alul látszik, hogy mi történik ezzel a vonattal. Van egy másik vonatunk, amit gyorsan megfordítunk. Kérünk neki egy új vonatablakot, legyen a 2-es mozdony, és kérünk egy új traffic controlt. A Gold verzióban lehet több traffic controlt bekérni, legyen dokkolható, ez is legyen dokkolható, ő tartozzon ehhez az ablakhoz, és ezt ide rádokkoljuk. Kicsit kinyitjuk nagyra, hogy jobban látszódjon, és játszásiból elindítjuk a vonatokat spontán futással. Ez azért jó, mert nem tudjuk, hogy mi fog történni, de izgalmas lesz a mozgásuk. Szépen lehet látni, hogy a jobb oldali vonat az lefelé indul, a bal oldali vonat fölfelé indul. Amikor majd meg kell állni a vonatnak, akkor például itt látjuk, hogy ráment a stop markerre, ami meg is állította a vonatot. Még megnézzük, hogy az 1-es számú vonat az mikor fog oda jutni, hogy eléri a fake markert, a break markert, és utána meg fog állni. Itt már mutatja, hogy fékeznie is kell, és meg is állt. Röviden ennyit akartam ebbe a videóba bemutatni, hogy a vonatablakot és a train controlt hogy lehet összevonni, és akkor egy helyen tudjuk irányítani, és visszanézni, hogy mit csinál a vonatunk. Köszönöm, hogy végignézted a videót, ha tetszett, iratkozz fel a csatornára, ha nem tetszett, véleményed, kritikád van, írjál megjegyzést, és nézd meg a többi videót.